Úgy tudom, hogy Tóth Surányi Niki is szeretne hirdetni. Ha itt van, akkor kérem, hogy jöjjön előre. Igen, nem láttalak. Köszönöm. Átadom a szót. Áldás, békesség, és nagyon szépen köszönöm, hogy ennek a nagyon feszített hirdetés sorozatnak én is így zárásképpen a részese lehetek. Igyekszem tényleg nagyon a lényeget összefoglalni. Az Igaz Női Értékekért Alapítványnak a képviseletében vagyok itt, mint vezető, és a Bella Girl magazinnak az alapító főszerkesztője. Lehet, hogy páran hallottatok már róla, ez keresztény értékeket képviselő tini lányoknak szóló magazin itt Magyarországon. 2018-ban indult el online formában, bellagirlmagazin.hu internetes oldalon lehet megtekinteni, illetve 2018 és 2020 között 5 nyomtatott kiadványt jelentettünk meg. Most mielőtt egy aktuális kampányunkról szeretnék így a gyülekezetnek beszámolni, és a támogatásotokat, az együttműködéseteket kérni, szeretnék egy pár tényt elmondani, hogy át tudjátok érezni a helyzetet, amiben vagyunk, és amiért tulajdonképpen az önkénteseinkkel, ez egy felekezetközi szervezet, missziós szervezet, az önkénteseinkkel együtt Isten iránt érzett szeretetünként szolgálunk a szabadidőnkből és a meglévő tudásunkból. Nem tudom, hogy tudjátok-e, de a KSH statisztikai adatok szerint tavaly hazánkban körülbelül 336.627 fő volt 13 és 19 év közötti lány, akik tulajdonképpen, hogyha belegondolunk, akkor itt élnek körülöttünk. És mi itt vagyunk a templomban, és ha körbenézzünk, akkor nem tudom, hogy most például 13-19 év közötti lányok hányan vannak itt, de hát sajnos nem sokan kint vannak a világban, kint vannak, és sok olyan dologgal szembesülnek, amivel mi is szembesülünk, és ami miatt összeszorulhat a szívünk. Sajnos a mai Z-generáció, mert ők a Z-generációba tartoznak, az egyik legszorongóbb nemzedék. Lányok ezrei küzdenek elmagányosodással és szégyenérzettel. Depresszió, öngyilkosság, étkezési zavarok, szexuális fejlődés rendellenességei, önkárosítás mind-mind része annak a sivár valóságnak, amivel a lányaink nap mint nap szembesülnek. És tulajdonképpen, hogyha belegondolunk ebben, akkor annyi, de annyi hamis üzenetet kapnak, főleg a médián keresztül, eltorzított üzeneteket, és én úgy érzem, és ezért is vagyok itt, és vezetem ezt a szolgálatot, mert a lányoknak igenis szükségük van pásztorra, szükségük van lelki anyákra, szükségük van lelki apákra. Én is, amikor ide kerültem, és felnőttként 2008-ban megtértem, akkor kaptam egy édesanyát, lelki édesanyát Iván Edith személyébe, itt kacsingatok rá, és rengeteget segített nekem a hitbeli útban, a hitbeli fejlődésben. Teli voltam kérdésekkel, bizonytalan voltam, és mindamellett, hogy az egész gyülekezet, a lelkipásztor is ott volt és támogatott, fiatal nőként, mert 27 voltam, 28, azért mégiscsak egy lelki anya ott volt mellettem, és hálás vagyok a tiszteletes asszonynak, Emőkének, aki ezt az egész szolgálatot akkoriban elindította, és nem csak én részesültem ebben a jóban és a támogatásban, hanem más lányok is. Amit szeretnék most gyorsan tényleg kiemelni, mert még ódákat tudnék mesélni így az elmúlt évek történéseiről, és amit én kaptam ajándékot Istentől, az az, hogy az 5 kiadvány után, nyomtatott kiadvány után most szeretnénk egy tematikus kiadványt szerelem témában, Bella Girl magazin szerelem külön szám 56 oldalban megjelentetni. 1000 példányról álmodunk, ennek a költsége 1.150.000 forint. Ebből 555.500 forint már beérkezett. Egy adjukössze.hu felületen tulajdonképpen elindítottunk egy ilyen adománygyűjtő kampányt, online bankkártyával lehet fizetni, támogatni, egész csekély kis összeggel. Ma van nekem a nevem napja, Nikoletta napot ünnepelünk, és azt szeretném kérni a gyülekezet tagjaitól, illetve akik hallják még ezt az üzenetemet, hogy ha megérintette a szívüket, a lányok, vannak olyan lányok a környezetükben, akiknek szeretnék, hogyha eljutna egy olyan kiadvány ingyenesen, ez már ingyenes terjesztésben lesz, és személyes terjesztői csapaton keresztül,
Szeretnék, hogy eljusson ez a kiadvány, és a szerelem témában párválasztás, házasság, szexualitás, nemi identitás kérdése, amit az LMBTQ mozgalom miatt ugye nagyon hangos téma a médián keresztül, hogy tisztán lássanak, evangéliumi válaszokat kapjanak, az evangélium fényében kapjanak igaz, hiteles válaszokat a kérdéseikre, akkor azt legyen szíves támogatni, akár egy csomag virággal, Lilium virágcsokor körülbelül olyan 3500 forint, 5000 forint körül van. Nagyon-nagyon köszönöm előre is, és hogyha bármilyen kérdés van, és akár önkéntesként szeretne valaki csatlakozni íróként, bármilyen szerkesztési munkafolyamatban, akkor az jelentkezzen nálam. Nem egyeztettünk az informatikussal, mert nagyon az utolsó pillanatban derült ki, hogy én ma itt lehetőséget kapok, de elmondom, hogy Tóth Surányi Nikolettaként megtaláltok engem akár a Facebookon, és ott lesz a bellagirlmagazin.hu, illetve az inea.hu weboldal, és minden egyéb információt ott megtaláltok, és köszönöm, hogyha imádságban is hordozzátok, mert ez a legfontosabb, ezt a szolgálatot.